Ha panaszok vannak, meghallgatjuk, javítunk a termékeken, de ez a lényeg, hogy a fogyasztó és az eladó között kapcsolat legyen. A keresztúri megalakulás az 2010-ben kezdődött, amikor is a helyi gazdák rájöttek arra, hogy nincs ahol értékesítsék a tejét, és valójában egy kényszerből létrejött szövetkezetről beszélhetünk. 2011-ben egy pár gazda összefogott, és azt úgy gondolták, hogy kezükbe veszik az irányítást, a saját sorsukat, és ekkor Varga Nagy László vezetésével létrejött a Keresztúri Szövetkezet. Ezt támogatta a Hargita megye tanácsa és a Magyarországi Vidékfejlesztési Minisztérium. 2011-ben elkezdődött a tejfeldolgozónak a beruházási munkálata, ekkor kezdődtek a felújítások, ez tartott egészen 2013-ig, és 2013 tavaszán elkészültek az első termékek. Akkor még Tyrnálak márka név alatt. Ez egy régi tervfeldolgozó üzem volt, Kovalak Laktáti Hargita csoport tulajdonban, és ezt 2010-ben bezárták, és 2011-ben vásárolta meg a Nagyküköllő Mezőgazdasági Szövetkezet ezt a tejfeldolgozót. Úgyhogy ebben lett a mostani tejfeldolgozó, ezért is mondtam, hogy beruházások és fejlesztések kezdődtek el 2011-13 között. 13 tavaszán megjelentek ugye az első termékek, Tyrnálak márkanév alatt. Ezzel kezdtük el értékesíteni. Az hamar kiderült, hogy a szövetkezete, az üzleti tervében egyáltalán nem szerepelt a kereskedelem, és így a 2013-as év ez arról szólt, hogy piacot kerestünk, piacra próbáltunk betörni a Tyrnálak márkanévvel. Ez hamar kiderült, hogy a Tyrnálak márkanév az nem az a márka, amit a székelyföldi ember, a helyi ember magáénak tudhat, vagy magáénak érez, és akkor döntöttünk arra, hogy lecseréljük a keresztúri márkára. Pontosan arra törekedtünk, hogy amiért helyi termék és a helyi gazdák terméke, nem az árra mentünk rá, nem a legolcsóbb termék, meg lehet nézni, nem ez a legolcsóbb termék, amit a polcokon kapni lehet, viszont minőség-árérték arányban biztosan, hogy a helyén van. És igen, elég sok nevelő munka van abban, hogy a helyi emberek helyi terméket vásároljanak. Elkezdtünk falvakon gyűléseket tartani, ahol meghívtuk a helyi közösségeket, üzleteseket meghívtunk, azért, hogy megismerjék a helyi gazdákat, a helyi termékeket, hogy tényleg népszerűsítsük az ő körükben is, hogy miért fontos az, hogy helyi terméket áruljanak, mert elsősorban a kereskedőkön múlott az, hogy bekerülnek az üzletekbe, akár Harpánon is, hogy bekerült az üzletekbe a helyi termék, és egyszer már bekerült a helyi termék, onnantól mondjuk azt, hogy könnyebb értékesíteni, ha megértik tényleg az üzletvezetők, vagy az ott dolgozók, hogy miért fontos ezt ajánlani egy egyes vásárlónak. Nem föltétlenül az ár, nem föltétlenül ez a legolcsóbb termék, viszont tényleg igyekszünk arra, hogy minőségi legyen, és az ugye beszerzett alapanyag is az mind helyi gazdáktól van, helyi emberektől, ilyen szempontból ezt a kommunikációnkból is azért mindenféleképpen mindenütt erősíteni próbáljuk. Erre jött létre a Tarka ingyenes havilap, ez a 3 szövetkezet közös magazinja, és ebben nem csak receptek vannak benne, hanem tényleg a helyi gazdák megoszthatják az élményeiket, a tapasztalataikat. Vannak benne mindenféle olyan információ, akár a termék minőségét illetően, minden egyes magazinban külön kiemelt helyet kap az, hogy miért kell ezt a terméket fogyasztani, miért fontos, és mivel több egy ilyen termék, mint akár melyik más nagyobb gyárnak a terméke. Fontos volt biztos, hogy magyar neve legyen, és fontos az, hogy az emberek helyhez kötött nevet szerettünk volna, ezért nem is külön márka nevet, hanem az egyes szövetkezetek település neveit adtuk a termékeknek, hogy az emberek tényleg könnyebben fel tudjuk tölteni tartalommal ezt a brandet, ezt a márkát. Pont arra törekedtünk, hogy az, aki a szövetkezetbe tejet hord, tejet termelő gazda, az ne menjen az üzletbe és vásároljon más terméket, mivel ahogy mondtam, nehéz volt az, hogy a kereskedőket egy időben összehozni a gazdákkal, ezért elkezdtük azt a kampányt, hogy a tej árának egy részét tejtermékben adtuk vissza, hogy akkor tényleg ez a körfogás beinduljon, és minden egyes gazda a hűtőjében megtalálható, hogy legyen a saját terméke.
az a termék, amit az ő tejéből készítettünk. Az ő munkája, lássa annak a gyümölcsét, tényleg termékformájában tudjon visszakerülni az ő hűtőszekrényébe. Jelen pillanatban a Keresztúri Szövetkezetnek közel 70 alkalmazottja van, és 217 tagunk. Ez közvetve körülbelül 500 háztartás, mivel a 217 tag nem direkt módon mindenki tag, van, akik egyesületeken keresztül léptek be a szövetkezetbe, és az egyesületnek tagjai, úgyhogy körülbelül 500 gazda családról beszélgetünk, és 70 itt dolgozó embernek a családjáról. A szövetkezeti együttműködés tényleg kiteljesült abban a 3 szövetkezet között, hogy egyik a más között megosztottuk a portfóliónkat. Itt leginkább gondolni Keresztúrira és a Szépvízi márkára, mivel mi ketten rendelkezünk jelen pillanatban feldolgozóval. Ez azt jelenti, hogy a Szépvízi márka ez körülbelül egy 3-4 féle sajtot gyárt. A Keresztúri gyártsa a termékek palettán a friss termékeket, és akkor ezt egyik a más között cserélve, és mondjam azt, hogy a márkákat is cserélve hoztuk létre a teljes termékportfóliót, ami jelen pillanatban közel 60 termékből áll. Úgyhogy az összes termék megtalálható Kézdi márkanév alatt, Szépvízi és Keresztúri márkanév alatt is. Jelen pillanatban a Kézdi Szövetkezet részéről folyik egy beruházás, amely saját feldolgozót fog magába foglalni, és ott is az elképzelés az, hogy újabb komplementer termékeket fognak gyártani, nem a meglévő 60 termékskálából válogatva, hanem teljesen új termékeket. ...2013-ban alakult, ugye, ezt tudjátok, Törnalak néve. Én akkor jöttem ide, mikor a vezetőség eldöntötte, hogy egy brandváltást eszközöl. Az volt a feladatom, hogy ezt a brandváltást végigvezényeljem, ugye Törnalakból Keresztúrit csináljunk. Teljes mértékben ki kellett alakítani a Keresztúri márkát. Az volt a szerencsém az egészben, hogy a csapat már itt annyira össze volt forva, hogy egy stábból dolgoztunk, akik szakmai hátteret adták, ők alapították meg ezt a logót is, a macicás logót. Abból láthatjátok, hogy a játékosságot, üdeséget, amit szerettünk volna elérni a termékek látványa alapján. Úgyhogy nagyjából mostanra kezd kiforni a történet, most érzik az emberek magukével. A piac is azt mutatja, hogy elfogadták az új dizájnt, az új arculatot, teljes mértékben azonosultak vele. Ezelőtt 5 évvel, amikor elindult ez az egész tejszövetkezet, ez az 500 gazda egyesület, picit úgy én is, meg más is úgy csöpötön rettegtünk tőle, most vajon mi lesz, tejkrízis, új tejgyár, nincs piacunk, hogy lesz velünk, mi lesz a termékünkkel, tejünkkel, vagy kifizetik, nem fizetik. Ugye van egy olyan mondásunk, hogy minden kezdet nehéz. Úgy érzem, hogy sok gazdatársam, velem egykorú fiatal, középkorú idősebb ember felvállalt ezt az egész szövetkezést, és most 5 év távlatából beszélve, mostan úgy érzem, hogy megérte. Ugyanis nem függünk a multiktól, van saját, elmondhassuk büszkén, hogy van saját tejfeldolgozónk, saját tejgyárunk, saját termékeinket dolgozzuk fel, és saját úgymond egészséges, bio termékeinket fogyasszuk, és ajánljuk persze másoknak is. A tejszövetkezet az mindig is a háttérben volt, mindig is buzdított arra, hogy próbáljunk pályázni, próbáljunk bankhitelhez folyamodni, ugyanis megvolt a stabilitás a háttérben, hogy igenis, hogyha bármilyen probléma van, anyagi szinten ők háttérből segítenek. Tehát ne féljünk attól most, hogy gazdaságot nem tudjuk miattuk fejleszteni. Tehát
ez a gazda és tejfeldolgozó szövetkezet közötti szoros viszony, ez nagyon-nagyon érződik. Tehát ott van, hogy egyik a másikat kiegészíti. Összesen 70 darab állat van, ebből körülbelül fejős állat, ami 35 körül van. A tej az váltakozik, a tejtermelés. Ugye ilyenkor nyáron, május-június több, utána kezd esni lefele egészen októberig mind esik, majd aztán amikor jönnek a bogyazások, akkor november-decembertől újból kezd felfele ívelni. Havi szinten átlagban körülbelül olyan 400-500 liter tej. Tehát mondom, ez váltakozik attól függ, hogy mikor vannak az ellések, milyen a nyár, tehát sok faktor van, ami beleszól a tejtermelésbe. Azt tetszik az egészbe, hogy a tejtermelő gazdák az valóban tulajdonosok is, a gyárnak a tulajdonosai is, viszont még teljesen nem azonosulnak azzal a ténnyel a gazdák, hogy a gyár is az övék, hanem ők a minden hónapban leadott tejükért kapják meg a pénzüket, és keveset törődnek még a gyárnak a működésével. Tudatosítani kell a gazdákat, azzal, hogy azonosuljanak magával az eszmével, hogy a gyár is az övék, mert nem csak abból áll, hogy megtermelem a tejet, mert ugye még ezt miután a gazdák által behozott tej bekerül a feldolgozásra, igazából a szövetkezet által létrehozott tejgyár feldolgozására, utána még az nem elég az, hogy minőségi tejet leadunk, azt még fel is kell dolgozni, még értékesíteni is kell, és ezt kellene még jobban tudatosítsuk a gazdákkal, hogyha ugye ez egy időben ez egy nagy lehetőség is, meg ugyanabban az időben veszély is lehet, hogyha nem fognak ezzel a gazdák azonosulni. Meg itt van ez a nagy közösség, igazából a gazda és a szövetkezeti tagok, úgyhogy én is azt látom, hogy ebbe van lehetőség, és kell is foglalkozni vele.